Rossell. I'm the CEE2ACT project coordinator, and we're here in Európa Point organizing this second workshop in the framework of the capacity building and knowledge transfer activities in CEE2ACT, and we're very happy to host this event with many bioeconomy stakeholders in Hungary, and we hope to see you in the third workshop. My name is Fruzsina Kormos from the Regional Center for Information and Scientific Development. This is Hungarian SME, which is involved in international cooperations and initiatives. One of our Horizon Europe project is in the field of the bio-based economy, which is the BioLog project. And we have cooperation with the Geonardo and the CEE2ACT project. Kotos Barbara vagyok, az Energiaügyi Minisztérium utazó klímanagykövete. Úgy gondolom, hogy a biomassa alapú gazdaságnak akkor van jövője, hogyha ezt egy tágabb kontextusban tudjuk értelmezni, úgy, mint talaj, édesvíz, élelmiszergazdálkodás és biomassa alapú gazdálkodás, és ezen belül pedig egy makroregionális megközelítésre van szükség. Itt azon közép-kelet-európai ország és keleti társuló országoknak az összességében, akik hasonló problémákkal néznek szemben. Július 1-én kezdődik a magyar elnökség, amely során nem csak a versenyképességi tanácsi következtetések fognak ezzel kapcsolatban megfogalmazni gondolatokat, de lesz decemberben Budapesten egy konferencia is, amely a biomassa alapú gazdaságnak a fontosságát fogja alátámasztani itt a régióban. Hello, my name is Tima Abuisam. I work as a specialist on environmental sustainability at the FAO Regional Office for Europe and Central Asia. We have 3 regional priority programs, and the third one is managing natural resources sustainably and protecting biodiversity in the changing climate. And under this program, we work on issues related to bioeconomy. We help the countries to enhance their national capacities, and as well as we support them in the formulation and implementation of different projects, as well as their bioeconomy strategies. Balázs vagyok, kutatóként dolgozom a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetemen, illetve a Hungary Természettudományi Kutatóközpontban. Mind a két intézményben, az egyetemen és a kutatóközpontban is nagyon sok biomassa alapú gazdasághoz kapcsolódó kutatási projekten dolgozunk, biotechnológia vagy biomassa alapú anyagok fejlesztése területén. Emellett aktív szerepet vállalunk a bio-waste kezdeményezésben, ahol az egyetem révén mi vezetjük a biomassa alapú anyagokra és vegyületekre fókuszáló nemzetközi tematikus munkacsoportot. Tálas Krisztina vagyok, a Nemzeti Innovációs Ügynökséget képviselem itt, a külpiaci igazgatóságot. A külpiaci igazgatóság egyik feladata az, hogy a Horizont Európa pályázatokkal is foglalkozzon, ahol a biomassa alapú gazdasággal kapcsolatos felhívások is nagyon erősen megjelennek. Ez nagyon fontos számunkra, hiszen a zöld kapcsolódás, a fenntarthatóság, az együttműködés ezen a területen kiemelten fontos. Én az egészségügy területével foglalkozom, és nagyon örülök, hogy ezen a szemináriumon is az együttműködés jegyében az egészségügy területe is számos alkalommal említésre került.